Tudjátok, azon gondolkodtam mostanában, hogy annyira vastag és átüthetetlen a politikában ez a két buborék, a kormánypárt és a kormánykritikus oldalon, hogy a vita, a meggyőzés az lényegében már teljesen ellehetetlenült. Lényegét vesztett, és jóformán nem is megyünk bele ilyesmikbe, hiszen annyira két különböző világ ütközik egymással, hogy már az elején érezzük, hogy konkrétan semmi értelme. Se vége, se hossza az ilyen csevelyeknek. Valahogy már pedig pontot kellene tenni az ügy végére, kellene valami erős érv, egy vagy több indok, hogy a velünk szemben álló kormánypárti személy úgy kb. Meg tudja érteni, hogy mi miben is vagyunk. Hogy mi mégis hogyan vagyunk képesek ezt a brüsszelit, a óvodásokat migránsá átműtő drag queen hordát és ukrán kémhálózatot éltetni. Azok mellett teljes messzélességgel kiállni. Ezért a teljesség igénye nélkül felsorolnék tényleg csak néhány bűnt, főként az elmúlt 15 évből, amely a Fidesz tevékenységéhez köthető. Ígérem, semmi komoly, csak egy laza lista arról, hogy mi, európér, büdös, sorosista férgek, miért is nem szimpatizálunk a NER-rel. A teljesség igénye nélkül tényleg csak így nagyjából a listára felkerültek ilyenek, mint az Orbán család luxus magánbirtoka 60 pusztán, a Matolcsiklán fém jelezte 500 milliárd forintos Magyar Nemzeti Banksikkasztás, a Szájer ügy, az őskeresztény képviselő egy brüsszeli ereszen menekül a meleg buliból, zsákjában partidrogokkal, nem mellesleg a NER ideológiai nagyágyújáról van szó, annak oszlopos tagja. Borkai prostizós pákos bulikája egy jakton az Adrián, Novák Katalin kegyelmi döntése és lemondása, az ügy elhallgatása a nyilvánosság elől, ügyészségi iratok módosítása és ennek bevallása Varga Judit, mint igazságügyi miniszter részéről, és hát ti érdekes módon ezt a hangfelvételt csak Judit családanya minőségében értelmezitek, de miért is lepődök meg? Hát, ilyen az a fránya kognitív diszonancia. A Völner-Sád botrány, az Elios ügy Tiborcs Istvánnal, az Erasmus program megszüntetése, a Kaleta-féle pedofil ügy 19 000 kép a laptopján, majd a csávó hazamenekítése Peruból és tetteiért mindössze egy félmilliós bírság kiszabása, az ellopott magánnyugdíjak, jaj, de rég volt, nem is emlékszünk már rá, a Pegasus ügy izraeli kémszoftverrel, Kósa Lajos Mr. 20% jutalék, a Simonka és Voldemort ügy, Bede Zsolt és a vadhajtások, ez csak így önmagában, a lélegeztetőgép biznisz, székházeladás, kaszinó biznisz, Rogán amerikai kitiltási botránya, a Kubatov lista, Semjén Zsolt luxusvadászatai, a kopaszok által megakadályozott népszavazási kérelembeadás, a lölő jelenség, a multimilliárdos Mészáros Lőrinccel 2025-ben 1221 milliárd, az 1221 000 millió forinttal a leggazdagabb magyar, mint beszédképtelen sútyerák gázszerelő, az Alkotmánybíróság kinyírása és választókerületek önkényes átrajzolása, aka gerrymandering, kamupártoknak való megágyazás, a Kesma Média Birodalom egyesítése, ez több mint 400 médium. Tankönyvmutyi, SFL lenyúlás, 2000 embercsempész kiengedése a börtönből és az azeri baltás gyilkos kiadása, a Faraon ügy, Schmidt Pál plágium ügye, gyanúsan régóta tartó rendeleti kormányzás meg háborús veszélyhelyzettel való folyamatos félelemkeltés, Bajer Zsolt prostósága, Felcsúti stadion Orbán házának ablaka elé egy 1800 fős faluban, a közvagyon alapítványokba való átmentése, Mészáros megmentése a mátrai erőmű veszteségétől, orosz propaganda átvétele, kettős állampolgárok utaztatása, bizonyítottan nettó hazugságokra épített karaktergyilkosságok, ugyanitt javaslom a Valótlanul című dokumentumfilmet, nagyon tanulságos és egy remek kiindulópont a NER működésének megértésére. Budapest-Belgrád vasútvonal hitelre, a Questor ügy, a rabszolgatörvény, a norvég alap pénzeinek elvesztése, 46 000 halott a Covid idején, Lázár kastélyai és földjei, Jeszi, csak így önmagában, termőföldek újraosztása, trafikmutyi, a kata adózási forma évközbeni áterőszakolása és tönkretétele, Rogán Zalai hullámvasútja, a Megafonra és többi propagandára költött több 100 millió forint évente, Nagy Feró Kossuth díja, Bajer Zsolt és mások kitüntetései, az M3-as metrófelújítás mizériája, Fudan Egyetem a diákváros helyett, az oktatás elhanyagoltsága, utak használhatatlan állapota, egészségügy lerohasztása, a MÁV és a gyermekotthonok áldatlan állapota, szegénység a leszakadó térségekkel együtt, Deák Dani, csak így önmagában, a lombkorona sétány jelképes botránya a források felhasználásával, EU-s pénzekből 10 centis kilátók, kisfiúkon kullancsot kereső Pajor András fideszes plébános, Bese atya erkölcsi példamutatása, olyan képtelen baromságok, mint hogy a miniszterelnöknek 7 millió forint megtakarítása van a vagyonnyilatkozata szerint 15 év miniszterelnökség után, a miniszterelnök vejének Tiborcs Istvánnak 39 évesen 151 milliárd, azaz 151 000 millió forintos vagyona, folyamatos EU bajnok infláció,
Hivatalosan is Magyarország a legkorruptabb EU tagállam, Magyarország lassan a legszegényebb EU tagállam, kastélyok magánkézbe játszása, honvédségi géppel magánprogram Orbánnak, a letelepedési kötvények ügye, Orbán átköltöztetése a parlamentből a várba, az átszabott karmelita kolostorba, amelynek a műemlék freskóit fehérre festik, így megrongálva azokat, Orbán Balázs 56-os interjúja, mi nem tettük volna azt, amit az ukránok 56-ból okulva. Dajs Tamás beléptető kapuji és az, hogy ez az ember 15 éve EP képviselő angol tudás nélkül, háborús plakátokkal folyamatos félelemkeltés és a komplett gyűlöletpropaganda. Ugyanitt ajánlom a 10 év gyűlölet című remekbe szabott alkotást a Partizántól, egy újabb lehetőség az Orbáni Magyarország mélyebb megértésére. Bohár Dani, csak így önmagában, 2025 márciusában egy héten 3 vonat gyulladt ki, felelős nincs. Egy önkéntes hölgy éles gránáttal történő gyakorlat közbeni tragikus balesete, felelős nincs. A rezsicsökkentés, mint néphűítés, postahivatalok bezárása, a Váradi András alcsúdobozi igazmondó juhász esete, akit a 2014-es polgármester választás előestéjén érdekes körülmények között elütöttek és megöltek, az önkormányzatiság kinyírása, devizahitel, amit minden híresztelés ellenére a Fidesz az első kormányzások idején alatt vezetett be, a Balaton partjainak beépítése, kisajátítása és tönkretétele, a Mini Dubai ügy, a Gellért szálló és a többi hotel lenyúlása, a kormány Orbán vejétől vásárolt túlárazott irodaháza több mint 600 milliárdért, Iványi Gábor egyházának az egyházi státusztól való megfosztása és az általuk fenntartott iskolák bezárása, Mencer Tamás így egymagában, a családi pótlék esete, amely 2010 óta változatlan, Orbán poloskázós beszéde, a gyülekezési jog korlátozása, az átláthatósági törvény mint abszurd ötlet és annak napirenden tartása, amely már önmagában egy putyini diktatúrát idéző őrület, az Európai Ügyészséghez való csatlakozás elutasítása, a 7-es cikke és a visszatartott 1000 milliárdok, a visszatartás indokának maszatolása, az e köré épülő nettó hazugságok és propaganda, kopaszoszt, csak így önmagában, az ingatlanpiac szétkúrása az eszetlen családtámogatásokkal, az orosz gáznak való teljes kitettség és az arról való leválásnak a komplett elutasítása, a társadalom uszítása bizonyos népcsoportok ellen önös hatalmi célok érdekében, a társadalom russzofillá való átnevelése és a putyini elnyomó rendszer romantizálása, a harcosok klubja nevezetű komplett agyhalál és a nyugdíjas társadalom totális behűítése, az Orbán-Simeon ügy, a magyar-lengyel barátság tönkretétele, az Orbán-Mészáros féle zebragét, a hihetetlen pofátlansággal demózott neres luxusveretés, a közbeszéd suttyó proli kocsmai szintre való lezüllesztése, a társadalom megosztása, a plakátkampányok hazugságai és rémhírterjesztései, a kommenttörvény abszurditása, a nemzeti konzultáció irányított kérdései, mint nettó propaganda eszköz, a gyermekotthonok, nevelőotthonok körül zajló mizériák, a prostiként futtatott 2 fiatalkorú esete és az érintett személyek állami kitüntetése, a miniszterelnök teljes elzárkózása a valódi éles viták és interjúk elől már 15 éve, a repülőrajt nyílt hazugsága, a fővárostól való folyamatos pénzmegvonások, a köztársasági elnöki pozíciónak totális kiüresítése, agyhalott múlt évszázadbeli drogpolitika, melegek ellen való úszítás, a kormány és kitartottjainak végtelenül irritáló pökhendi, arrogáns, tenyérbemászó és lenéző földesúri hangneme az emberek felé, az akkumulátorgyárak teljes csődje. Most így egy szuszra ennyi jutott eszembe, bár holnap reggelig lehetne sorolni, hogy mennyi bűne van ennek a rendszernek, de szerintem ez is épp elég arra, hogy egy kicsit átértékelje egy gondolkodni képes Fidesz szavazó, hogy mi is az alapvető problémánk ezzel a rendszerrel. Tényleg nem olyan sok, ez csak egy icike-picike. Tudjátok, hogy hisztikézés. Minden szarizmus. Nekünk semmi nem jó. Sőt, túl jó dolgunk van. Nem tudunk magunkkal már ebben a jó dologban mit kezdeni. Szóval ezt a piciny listát lehet esetleg megvitatni a kedves fideszes ismerőseitekkel, de egészen biztos vagyok benne, hogy nem jelent majd problémát nekik, hogy megmagyarázzák a kormány bizonyítványát. Elvégre sosem volt még ilyen jó. Mára viszont ennyi, ha tetszett a videó, akkor lájkolj, meg iratkozz fel, ha még nem tetted, adakozz Doneblin, ha úgy érzed, hogy rászolgáltam, ne feledjétek, hogy június 10-én 18 órakor a Kossuth téren találkozunk, hiszen én is felszólalok. Az átláthatósági törvény elnapolása nem befolyásolja az eseményt, mert van már bőven elég így is a NER számláján, ezt hallhattátok épp ebben a videóban. Szóval, ha más nem, legalább lesz lehetőségetek velem személyesen is találkozni, ha valami oknál fogva erre vágytok. De most elköszönök, én Martin voltam, és hamarosan ismét találkozunk, további minden jót, sziasztok!